Jaj, de búsan süt az őszi napsugara, az aradi várnagy börtön ablakára. Szánnyolj azt a 13 magyar vitéz, ki a börtön fenekén a halálra kész. Elítélték sorba mind a 13-at, szőttek, fontak a nyakukba 1000 vádat, elnevezték felségsértő pártütőknek, mert a magyar szabadságért harcra keltek. Uram fia, az ítélet akasztófa, mint hagyáva utannálok lettek volna, mintha méltók nem lennének egy lövésre. Férfiakhoz, katonákhoz illő végre. Jaj, de boldog, kit elsőnek nevezének, hogy a halált először is ő nyeré meg. Jaj, de bajas, kit végsőnek hagynak hátra, hogy pajtási szenvedését végig lássa. Damjon Vicsot hagyták végső vértanúnak, mert ő mindig élén állott a csatának. Szídja is őt minden osztrák, minden német. Jaj, de sokszor földig verte ők elméket. Most is ott áll Mankójára támaszkodva, mindegy ülő félben álló templom tornya, vagy egy tigris, mely ketrezbe van bezárva, ingerkedő gyermeksereg prédájára. Csikorog a börtönajtó, vasat zárja. Gyertek, gyertek, hű magyarok, a halálra. Búcsúzzatok el egymástól mindörökre, úgy menjetek, úgy szálljatok jobb életre. El is jöttek vérző szívvel haloványon, elbúcsúztak ők egymástól katonáson. Mondhatom, hogy derék fiúk, hős vitézek, nem kívánom élni, hogyha rájuk nézek. Pajtásai már ott függnek mindenelőtt,
is viszik, ő is megyen már előre, és megállott az akasztófa tövébe, megöleli, megcsókolja keservébe. Isten veled szabadságharc akasztófája, rajtad halok meg hazámért, de már hiába. És körülnéz olyan hősön, olyan bátron, mintha honvédak közt lenne a csatában. Sürök forog már a hóhér a kötéllel, hogy egy hős magyar életét ő vegye el. Damjavics így kiált fel hideg bátron, ügyelj, hóhér, fel ne borzod a szakállom. Aradi vár, halál völgye, lett a hős magyaroknak a temetője. Virágozzék a sírjakon, vérnek virágó, elfelejthetetlen legyen azok halálló. S virágozzék a sírjakon, vérnek virágó, elfelejthetetlen legyen azok halálló. János bácsi, ezt mikor énekelték? Ezt ennek gyönyörű hívhagyománya volt. De eltemetőzött az öregekkel, akik ezt szerették. Akik ezt úgy tartották illendőnek, minden lakodalombomláskor, minden bálbomláskor, mint hogy imádságból zárják be, vagy az asztalt, vagy esetleg akármit. A fiatalok elhagyták, könnyen hagyták, nem törődnek, most már nem tudja senki se. Sem a jelentőségét, sem a dallamát, sem a szövegét. Úgyhogy ez már meg van halva.